A munka során pozitív tapasztalatunk volt a munkát végző szakemberekkel. A társasház tulajdonosai a ház állagmegóvása érdekében döntöttek úgy, hogy felújítják, illetve hőszigeteléssel is látják el a régi 25 éves bitumenes technikával készült tetőt. Ehhez szakvéleményt készítettünk szigetelőmérnökkel, és számos vállalkozót kértünk fel árajánlattételre. Ennek a folyamatnak az eredménye lett az, hogy az Alidatech Kft-vel szerződtünk le a munkára. Az együttműködésünk már a kapcsolat elején, az árajánlati folyamatban is jól indult. Az Alidatech Kft. Még ajánlattétel előtt eljött és feltárást végzett a tetőn. Ez megerősített minket abban, hogy valóban érdekeltek a munkában, és értik is, amit csinálnak. A munka során pozitív tapasztalatunk volt a munkát végző szakemberekkel, halkan dolgoztak, tisztán dolgoztak, illetve a határidőket is maximálisan tartották. Valójában két kihívással szembesültünk. Az egyik az, hogy 12. kelet hegyvidéken vagyunk, közel a hegyen, az erdőkhöz közel, egy szélcsatornában, tehát elég erős itt a szélnek a szívó hatása. Emiatt a szigetelési rendszernek a födémhez történő megfogatása egy elég kritikus pont volt. Már a kivitelezést ajánlatadás előtti stádiumban kijöttük a helyszínre, és néztük a födémnek a szilárdságát, hogy alkalmas-e a födém a mechanikus rögzítésre. Azt tapasztaltuk, hogy részben. Ez egy olyan műszaki megoldást kellett kidolgoznunk a hőszigetelés és a vízszigetelés lefogatására, ami egy kombinált rendszer, tehát a teljes hőrendszert ragasztottuk, plusz még kiegészítő mechanikai rögzítéseket is alkalmaztunk, tehát egy ilyen kombinált rendszert. A másik kihívás pedig az volt, hogy amit láthatjuk, az épület körül nem fut egy síkból kiemelkedő tetőperem, attika. Emiatt a megrendelőnek azt a vágyát, hogy kiegészítő hőszigetelést is tegyünk. Úgy tudtuk megoldani, hogy az épület körül építettünk egy hőszigetelés vastagságával megegyező szerkezetet. Nyilván emiatt bádogos munkákat is kellett csinálnunk, elhelyezendő az új függőeresztés csatorna rendszert, tehát egy külön szerkezetet kellett építenünk az épület magasságába. Ez volt a két olyan probléma, ami szakmailag kihívást jelentett. 10 év garanciát vállaltunk a tetőre, azonban cégünk szakmaisága, illetve a beépített anyagrendszerek miatt szinte biztosak lehetünk abban, hogy ez akár 30 évig is megfelelően fog működni.